Tisztelettel köszöntöm a jelenlevőket. Az előadás a címből látható, a Honitér Informatika kezdeteiről szól. Tulajdonképpen a múltról. Miért fontos, hogy a múltról beszéljünk? Azért, mert a múltra épül a jelen, és a jelenre pedig a jövő. Maga a tartalomjegyzék az tulajdonképpen a térinformatika magyarországi fejlődésének kezdetei, tehát a főbb lépéseit tükrözi. Mivel a szakmai pályafutásom a térinformatika hazai történetéhez szorosan kapcsolódik, ezért úgy gondoltam, hogy bemutatom a szakmai életutam. Ez itt látható ebből már is, hogy már 1973-ban megjelent a térinformatika, ugye a nagyméretarányú síkrajzi térképezés információrendszere, ez térinformatika, és a számoknál már olyan oktatás, tehát befogadtak egy ilyen diplomatervet. Látható, hogy 81-ben pedig már grafikus adatkezelésre és adatbankról szól a doktori disszertáció. A pályafutásom során tulajdonképpen négy nagy cégnél, ha szabad így mondani, dolgoztam. Ebből ugye a Budapesti Geodéziai és Térképészeti Vállalat a hazai térinformatika elindítója volt. És pedig a Közép-Európában a legnagyobb szakmai cég. A 80-as években 2500 munkavállalója volt. Tehát volt ott erőforrás, amivel a fejlesztést meg lehetett támogatni. A második, ugye a Földművelési Minisztérium, ami a térinformatikához kapcsolódóan programokat, stratégiákat, jogszabályokat alkotott meg. A harmadik, az a geometria és a grafit, ezek magáncégek. Ezek a térinformatikai piacból éltek. És az utolsó, most is dolgozom, ez a Török Bálint város önkormányzata, itt pedig a lakosság használja a térinformatikát. A lakosságnak nyújtanak szolgáltatást. Ha visszanyúlunk a múlthoz, akkor látható, hogy 1970-ben már a geodéziai számítások gépesítésére a geodéziai vállalatnál megalakult egy gépi adatfeldolgozó osztály. Ez a gépi adatfeldolgozó osztály egy Hollerith lyukkártyás géppark, ez ősidők, nem most arról beszélünk, ugye támogatta. És már egy számítógépet is használtak, ami akkoriban nem nagyon volt. Ugye az OMC1, ez egy lengyel gyártmányú gép volt, elektroncsövekkel működött. Mágnesdobos tárolója volt, nem volt belső memóriája. Ezen történt úgymond gépi kódban a sokszor vonal számítás, ami egy alapvető geodéziai számítás. És ezek után ugye a vállalat azért, hogy megtakarítsa a humán erőforrás, tehát valamilyen módon automatizáljon, beszerzett egy kordimat pont felrakó automatát. Ez azt jelenti, hogy ilyen a térképszelvényre a koordináták alapján pikértűvel így felszúrták a pontokat, amit aztán összekötöttek vonalzóval. És nem vonalzóval szerkesztették az egész térképet, ezért ez körülbelül 70%-nyi időmegtakarítást jelent, tehát az emberi ráfordításban. Tehát ez azért ugye már elég érdekes dolog volt. És ugyanakkor elkezdődött a piacon rendelkezésre álló eszközök felmérése, hogy azt az automatizációt tovább tudják folytatni. Németországban és Svájcban jártunk, hogy a megfelelő berendezéseket beszerezzük, és 74. harmadik negyedévében ez meg is történt, addigra fölállt ez a rendszer, itt látható a konfiguráció, ebből csak a PDP 11x40-es gépet említem meg, ez egy amerikai gyártmányú, a Digital Equipment Corporation gyártotta, és ez egy kokomlistás gép volt. Nem is lehetett volna behozni az országba. Úgy hozták be az országba, hogy ez volt a rajzgép vezérlő egység. És ugye ott van mögötte a rajzgép, az arisztomat, tehát nem egy mátrixnyomtató, hanem egy komoly
rajzgép, és ott van az Aristogrid, ami szintén egy amerikai kokomlistás digitalizáló berendezés volt, kézi digitalizációval. A Bendix cég gyártotta. Ezzel digitalizálták később a térképeket, tehát így indult el a térinformatika. Itt láthatók alul, dőltbetűvel szedve azok a publikációk, amik a témakörhöz kapcsolódnak. A szerzőjük én vagyok. Ahol más név is fel van tüntetve, ott a társszerző is megvan jelölve. Ennél azért több született, csak éppen már az előadásban nem fért volna bele. Látható, hogy a következő lépés az volt, hogy egy földmérési adattárat hozzanak létre. Ugye a térképkészítésnél azért alapvető dolog az, hogy egy háromszögelési hálózat digitális formában rendelkezésre álljon. Ugye Magyarországot 1-től 4-rendű háromszögelési pontból 35-40 ezer fedi le. Ezeknek a digitalizálása, tehát a számszerű adatokból digitális adattá való átalakítása és a hálózat kiegyenlítés ezen a bizonyos PDP-11 40-es gépen történt. Ezzel megteremtették a digitális térképkészítés alapját. Utána a következő az volt, hogy a részleteket erre rá kellett építeni. Ehhez már ugye itt még adatbanknak nevezték, de lényegében egy adatbázis létrehozni a nagyméretarányú térképekből. Nagyméretarányú földmérési térkép, amit később ingatlan nyilvántartási térképnek is, vagy kataszteri térképnek is neveztek. Ugye egy az ezres, egy a kétezres méretarányú térképekről beszélek. Itt is látható az irodalom, nem fogom felolvasni. A következő lépés, hogy ugye rendszereket, mégpedig település irányítási információs rendszert kezdtek fejleszteni a geodéziánál. Nem dobozos szoftverre, külön műszaki fejlesztési osztály programozókkal, matematikusokkal végezte ennek a rendszernek a fejlesztését. Most is van, Török Bálinton is van, a Zsolt is felsorolta, Török Bálint az a hely, ahol működik egy ilyen rendszer. Tehát már akkor, ha megnézzük, hogy mikor születtek meg, ez az első mintarendszer fejlesztése 83-ban elkezdődött. Ez volt a Rábinform a győriek számára. Utána kifejlesztették azt a változatát, amiben nem csak alaptérkép van, hanem közműtérképek is feldolgozásra kerültek, ez a térinform. És egy külön változata a kartinform, amely pedig tematikus térképek készítésére alkalmas. Tehát a térinformatika itt kezdődött, nem 2000-ben, nem 95-ben, hanem itt. És ha megnézzük, itt látható, itt a Rábinform, itt hátul a plakáton, és látható előtte, hogy ott van BGTV, BME. A hardware részének a fejlesztését a Budapesti Műszaki Egyetem végezte, a szoftverfejlesztést pedig a geodéziai vállalat. És megnézzük a térinform rendszernek, én direkt egy ilyen rendszer leírást kivetítettem, nem tudom, hogy mennyire látható, hát ebben olyan részmodulok vannak, mint a mostani rendszerekben, ugye? Tehát, amit most csinálunk, az ezen alapult, ekkor már ezt megcsinálták. És ez a térinform rendszer, ez 92 helyen került bemutatásra. 92, főleg városokban. Na, a következő lépés a térinformatika területén volt ugye az ingatlan kataszter, vagy más szóval az ingatlan nyilvántartás automatizálása. Miért volt ez fontos? Azért, mert az ingatlan nyilvántartás számítógépesítést az EU csatlakozás feltételeként írták elő. Felelőse a Földművelési Minisztérium volt. Mert hogyha az ingatlan, ugye mert a rendszerváltozás után mi történt? Privatizáció, csak a privatizáció révén, mert ugye ingatlan meg földprivatizáció, csak a földprivatizációból 4,5 millió ingatlan jött létre. Ezt korszerű módon kellett tudni tárolni, kezelni. Na hát ez ugye itt erről szól. És látható, hogy ugye a FAR projekt, tehát az Európai Unió ehhez pénzt adott, támogatta, ennek keretében ugye egy átfogó program vagy projekt került
elindításra és megvalósítására. Ennek az eredményét most láthatjuk, ha bemegyünk a kormányhivatalnál a földhivatalba, akkor kérhetünk ugye tulajdonlapmásolatot, térképmásolatot, stb. Hogy ez mit jelentett, ez a következő szlájd elég szépen megmutatja, mert itt látható, hogy az nem egy-két gép letelepítéséről volt szó, 115 körzeti földhivatalba, akkor járásinak is hívták, kerültek rendszerek, helyi rendszerek, amik helyi hálózaton működtek, letelepítésre. És ugye, hogy a fogadókészség is meglegyen, egyrészt az oktatási intézmények is kaptak ilyen gépeket, hogy a szakembereket oktatni tudják, a földhivatali dolgozók, ugye 600 embernek a kiképzése történt meg, hogy tudják kezelni a rendszert. Ezt nevezték egy ilyen szóösszetétellel takarosnak, amelyet látható, hogy először a koncepcióját fogadták el, és utána került sor a rendszernek a kifejlesztésére. A alaptérkép, tehát földmérési, vagy nyilvántartási alaptérkép, láthatjuk, 55-60 ezer darab fedi le Magyarországot. Ezt kellett digitális formában előállítani. Részben térkép digitalizálással, részben pedig ugye korszerű felméréssel, mérőállomásokkal, amik digitális eredményeket ugye hoznak, vagy produkálnak. Ha tovább megyünk, akkor látható az, hogy a kormány ezt a programot elfogadta, ugye 94-ben, és akkor került sor ennek a továbbfejlesztésére, vagy elindítására igazából, rosszul mondom. De ez a Nemzeti Kataszteri Program, mert ugye miért volt erre szükség? Azért, mert a térkép digitalizálásnak valamilyen hátterét meg kellett teremteni. Pénzügyi hátterét, és hát egyéb technikai hátterét. És hát látható, hogy ez azért egy átfogó valami volt, mert nem csak tisztán az ingatlan nyilvántartással foglalkozott, hanem azzal egy kicsit, ugye annál egy kicsit többen. És az is látható, hogy volt szó erről, hogy az országos térinformatikai konferencia volt az a terület, ahol a szakemberek összejöttek, hát ott is publikáltuk. Létrejön a Nemzeti Kataszteri Program KHT, itt látható ezen a ábrán, ami az FM felügyelete alatt működött, és az FM hitelszerződést kötött a Magyar Kereskedelmi Bankkal, aki 6,5 milliárd forintot fordított. Itt én vagyok látható ezen a képen, mint miniszteri biztos, aki ennek a felelőse volt, az ingatlan nyilvántartás számítógépesítésének is, a FAR programnak is, és az NKP-nak is. És ez miért fordított erre pénzt a hitelbank? Azért fordított erre pénzt, mert egyáltalán a gazdaság működésnek a jelzálog hitel az egyik alapja. Tehát érdeke volt, hogy pénzt fektessen bele. És látjuk, egy 5 éves időtartamra kaptuk akkor ezt a pénzt. Ha tovább lépünk, akkor láthatjuk, hogy ennek keretében pályázatokat írtak ki a térkép digitalizálásra. Az önkormányzatok pályázhattak, én itt csak egy részét mutatom ennek, természetesen Török Bálint is pályázott, és ő is előállította a maga digitális térképét. A következő ugye a takarosnak és az NKP-nek a hatása. Ugye szó volt már itt korábban is a Nemzeti Térinformatika Stratégiára, tehát ez egyszer a megalkotását megtámogatta, mert megadta a hátterét, hogy legyen mire stratégiát alapozni. Beindította az aktív fölpiac kialakítását, ugye az ingatlan nyilvántartása jelzálog bejegyzés lehetőségével. A közös agrárpolitikát előkészítette. Azon kívül pedig, mivel ez is egy uniós előírás volt, hogy létre kell hozni az ültetvény statisztikához a szőlő- és gyümölcskatasztert, ez is ebből finanszírozásra került. És hát akkor utána ugye a FÖM is ebben komoly szerepet játszott. És látható, itt vannak olyan irodalmak felsorolva, ahol
én mellettem más szerzők is vannak, például ugye a dr. Remetei Fülöp Gábor, aki nekem kollégám volt az egyetemen, vagy egyetemen is évfolyamtársa volt, de a minisztériumban is. És ezekről is néhány szó esett, ugye a Takaros mellett a Meta, ami a megyei kiterjesztése, a megye határon ne fejeződjön be a digitális térképkezelés, a TAMA, ami ugye itt van, a földhivatalok felkészítése a részarány kiosztás problémáira, mert a részarány kiosztásból mi keletkezett? Ilyen félhektáros, egyhektáros területek, amivel nem tud a mezőgazdaság mit kezdeni. Jegyzem, még most is vannak ilyen területek, amit még mindig nem sikerült teljesen felszámolni. És itt van a Takarnet, amit ugye ma is használunk, ami szolgáltatja az ingatlan nyilvántartás adatait. És itt van a geoportál is. Ezek már ugye szinte átnyúlnak a jelenbe, mert ugye ezt is lehet működtetni. És most nem tudom, hogy ki működteti, a Földbeérési Intézet működtette egy darabig, Lechner működteti. Tehát látható, ez 2009-ben ugye létrejött. És az is látható, hogy a Takarnet az nem interneten működött akkor, itt van. A Matá Frame Relay szolgáltatására épült. A egyéb alkalmazások, én a védelmi igazgatás területén lévő két alkalmazást emeltem ki. Ez már nem a minisztériumi hatáskör. Én ekkor már a geometriánál, illetve annak a lányvállalatánál, a grafitnál dolgoztam üzletág igazgatóként. Azért emeltem ki ezt a két területet. Nézzük meg az elsőt, a HTTR-t. Azt látjuk, itt van a térinformatikai eszközek, itt fel vannak sorolva, de tulajdonképpen miről van szó? Hogy a határsávban a járőröket térinformatikai segítséggel mozgatták. Így optimalizálták a mozgatásukat, amikor a felderítő egy vezetői pontból irányították a járőröket, amikor a hírszerzés oda a felderítés információt adott, akkor a járőrt abba az irányba mozgatták, ugye GPS-el a vezetői központban látták, hogy hol van a járőr, és akkor abba az irányba mozgatták, hogy el tudják kapni az, aki illegálisan átkelt a határon, vagy csempészet. Na most belegondolunk, hogyha ezt most működne ez a rendszer, egyébként a határőrség működtet, de akkor most ugye a migráció kapcsán azért elég érdekes. Tehát mondjuk komoly hasznunk lehetne belőle, de nem működtetik, mert ugye felszámolták a határőrséget is annak idején, és ezzel a rendszert is. A másik ugye a honvédelmi igazgatás informatikai rendszer, ez is egy zárt hálózaton működő rendszer volt. A miniszterelnöki hivatal és az összes minisztérium be volt kapcsolva. És ez azokat az erőforrásokat tartalmazta a térképen kívül, amelyek, és itt fel van sorolva egy csomó dolog, hogy ha például mondjuk árvíz van, és anyagot kell szállítani a gátra, akkor, és tudjuk, hogy honnan szállítják az anyagot, akkor meg lehetett mondani, hogy ebből a pontból erre a pontra milyen, hogy is mondja, mekkora teherbírású, mondjuk teherautót lehet ott átmozgatni, mert ugye az út egyébként nem bírja el. Ugye megvan az, hogyha mit tudom én, egy 5 tonnás teherautót akár milyen útvonalon nem lehet közlekedtetni, vagy ugye ha egy hídon is kell átkelnie. Tehát ez itt, ha ebbe legondolunk, megnézzük, hogy mi van, határátkelő zsúfoltságából eredő veszély. Lásd, ukrán-magyar határ. Háborús helyzetből adódó behatások. Lásd, ukrán-magyar határ. Járvány. Lásd, pandémiával kapcsolatos ilyen-olyan intézkedések. Tehát, ha ez a rendszer működne, nem tudom, hogy működik-e, mert azt hiszem vannak honvédelmi bizottságok, akkor most nagyon klasszul lehetett volna ennek a, hogy is mondjam, tapasztalatait hasznosítani. És akkor eljutottunk a település irányítás téninformatikai támogatással című dologhoz, ahol ugye egy szó volt róla, hogy ma is működik a Törökbálinti rendszer. Hát már látható, hogy
a 90-es évek közepétől létrehozták. Tehát akkor hány éve működik? Ez már a múltból a jelenbe, sőt a jövőbe mutató rendszer lesz. És ebből csak egyet emelnék ki. NKP keretében első között pályázott, hogy alaptérkép előállítására, hogy szó volt más rendszer kapcsán, adat nélkül nem lehet térinformatikai rendszert működtetni. Nincs, aki megfinanszírozza, nincs, aki használni akarja, mert hát ha nincs, akkor nincs. Nézzük tovább. Ugye a következő, hogy ennek a rendszernek a fejlődésében, hogy az EU KEOP, hogy is mondjam, programja keretében egy pályázat formájában megfinanszírozta, tehát megnyerte ezt a pályázatot az önkormányzat, és létrehozta a környezeti információs rendszert. Hát itt lehet látni, hogy ez egy webalapú, az önkormányzati intraneten keresztül elérhető, működtethető rendszer volt, mert ez az ősi változat, ez az akkori állapotot tükrözi. És ha még tovább lépünk, akkor látjuk, hogy egy vezető információs rendszer ugye, kialakítása kerül előtérbe. Ebből csak azt emelném ki, mert hogy ugye nem csak egyszerű térképrajzolásról vagy szemlélésről van szó, hanem ugye láthatjuk, hogy például az építmény és telekadó bevallásokat ellenőriző térinformatikai alkalmazás. Na most nem tudom, hogy mennyi időnk van, akkor én itt lépek tovább, akkor ezeket jött a Norma projekt, ez a norvég alapfinanszírozásával rendszert kiterjesztették ugye egy kis térségre, és ha tovább lépünk, akkor itt további fejlesztések történtek, mégpedig, és akkor itt van összekötve ugye, a gazdasági dolgokkal, a kistérségi befektetés támogatási információs rendszer, amelyben az önkormányzat érdeke, hogy a befektetőt odacsalja, és a befektetőnek megmutassa, hogy egy adatlappal, hogy az az bizonyos beruházásra felkínált ingatlan milyen adatokat tartalmaz, hol helyezkedik el, és így tovább. Na, itt látható, hogy például a rendszerben mi minden van, nem sorolom föl. A negyedik dimenzió, itt Török Bálintnak egyik területe így nézett ki 2000-ben, 2015-ben így nézett ki. Ez miért fontos? A település fejlesztés szempontjából, hogy tudjunk kalkulálni, mi fog következni. Van 20-as, 21-es is. Szabályozási terv, ingatlan vagyonkataszter, milyen ingatlanokkal, az ingatlanoknak kik a tulajdonosai. Magyar Állam, Török Bálint városa, vagy valamilyen más intézmény. Különböző színekkel van jelölve. Közmi nyilvántartásból, éppen a közvilágítás. Az okos várossá válás folyamatát már el sem mondom, mert ugye arra nincs idő. Így elérünk oda, hogy okos régió, amikor a polgár kívánságát is teljesítjük, a polgár kívánsága az Török Bálinton, például többek között, hogy legyen légszennyezés mérő és monitorozó rendszer a térinformatikai rendszerbe. Ennek a beépítése most éppen folyamatban van, mert ha ez kell, akkor ez lesz. Köszönöm a figyelmüket!